És most a testvérvárosok előadásainak sorával megyünk tovább, a francia Colmarral nyitunk. Sajnos képviselőjük ma nem tud itt lenni velünk, ezért egy kis filmből ismerhetjük meg a várost. Előtte azonban engedjenek meg néhány felvezető gondolatot, amit Colmarból kaptunk. Franciaországban van egy országos verseny, amely a városok zöldítését segíti elő. A Virágos Városok és Falvak címet azok a települések kaphatják meg, amelyek bevonják polgáraikat a közösségi kertek ápolásába, rendben tartásába, és felhívják a lakosság figyelmét a környezet és a biodiverzitás megőrzésére. A szezonális zöldítés, a sajátos táji hangulat, a közterek tisztasága, az épített és növényi örökség kiemelése vonzóvá teszi a települést a turisták számára is, és hozzájárul a helyi gazdaság fejlődéséhez. A helyi politikának is prioritása természetesen, hogy a közösség elkötelezett legyen az állat, növény és természeti erőforrások, úgy mint a vízgazdálkodás, a bionövényvédelem, illetve a hulladék újrahasznosítás védelme mellett. 2024-ben Colmar városa ismét megkapta az úgynevezett Négyvirág-díjat. A következő filmben tehát bemutatkozik Colmar, a francia város, amely 1993 óta partnere Győrnek. Située entre les Vosges et le Rhin, la ville de Colmar est dotée d'un patrimoine architectural exceptionnel. Fortement attachée à l'amélioration du cadre de vie sur le territoire, notre municipalité met chaque jour en œuvre une politique au cœur de laquelle se trouvent les habitants. C'est dans cette optique que d'importants chantiers ont été menés ces 3 dernières années, à l'image de l'emblématique opération de réaménagement, de piétonisation et de végétalisation de la place de la cathédrale. L'ancien parking s'est métamorphosé en jardin, propice à la contemplation de l'un des plus beaux monuments historiques de Colmar, en invitant les habitants et les visiteurs à profiter d'un espace apaisé au cœur de la ville. Ce réaménagement s'est structuré autour d'une volonté de mettre en œuvre un urbanisme durable pour répondre aux enjeux environnementaux tout en valorisant notre patrimoine historique. L'extension de la piétonisation du centre-ville s'est accélérée et la réflexion vers sa poursuite est engagée. Les opérations de florissement, indissociables du charme de la ville, accompagnent notre volonté de faire de Colmar une ville animée et festive où il fait bon vivre. 3 ans après l'obtention de la fleur d'or, la collectivité poursuit ses efforts au quotidien pour embellir le cadre de vie des Colmariens et préserver le patrimoine naturel en visant le maintien de la labellisation 4 fleurs.